történt egy felelőtlen kijelentés Mezei Nikoletta részéről, miszerint, mivel nem lesz mennyasszony tánc, ezért vállalja a dolgot. Ja, az a rohadt nagy mákia. Ja, nem szokta elmegyek, azért bevállalom. Ha nem jössz vissza, én fizetem. Na, úgyhogy beszéljük meg, maradjunk egyszer ennél. Lényeg a lényeg, hogy nagyon nagy szerencsé van velünk, mert próbálta jönni, de hihetetlen tehetségtől, hogy őt nem lesz egy szóló. Az a szerencsé, hogy ilyen családja van, és azt mondtuk, hogy akkor ha egy úszik, akkor mind úszik, ha egy szív, akkor mind szív. Igen, a performance az a vicces és a szánalmas között lesz. De szánalmasról indul, és a végéig viccesre szeretnénk húzni a dolgot. Reméljük sikerül. Ez a szánalmas és az elviselhető kategória, ezt a Rita mondta, ez az egyik verzió, és a fotós lányzó mondta, hogy ezt mikor akarjuk elkövetni. Minden érzékeljük, hogy még nem hibátlan a rendszer, de azért értékeljétek a elsősorban az ifjú párnak szól, de hogyha meg szar, ne vegyétek magatokra. Ezt már nem ügyelünk. A Nevi hol? Hol a Nevi? Ne gyere ide! Gyere, te állsz ki! Túl messze vagy, neked szólva! Neked szól rá a tánc. Van egy üres hely. Ja. Meg itt is. Szaladj ide, a szaladj. Ja. A tánc közepén a Balázsról táncol, úgyhogy azért mondom. Nem akarok spoilerezni, csak hogy köszönöm odáig még sikerül elmennie. Köszönöm. Azt mondja, elfelejtettem kiket, mi se tudjuk ne is. Az jó. Na jó. Na jó. Bálint, akkor indítunk. Én sem, basszus. Nem baj, jó lesz. Az nekem egy húzósok, így nekem innen kell nézni. Jó. Várj, hogyha túl hangos, vagy túl halk, akkor még itt is tudod állítani. De ott Bálint nem állítja. Gyere már vissza. Tamás állította. Már a Tamás. Ez a próbálat is így benne. Nem lehetett volna inkább egy lányra bízni? Én nem vállaltam. Na, menjen, azt megvállalta, de ez persze. Bár jó volt. Egy kupot kell megnyomni. Van a rendszer. Azt
Visszafele így nem lehet. Ezt jól kitaláltál.